Sokan úgy gondolják, hogy könnyű a berekieknek, hiszen ott a gyógyvíz, azzal mindent meg tudnak oldani, a valóság azonban más. A takarékoskodás megvolt, innen már nagyon nehéz még tovább lépni. Sokan gondolják azt, és kérdezik is, hogy megmondják is, hogy könnyű nektek, ott ültök a melegvíz tetején, azzal mindent meg tudtok oldani. Ez nagyon szép, ezt mi is szeretnénk, ha így lenne, de azért nem egészen így van. A medencékben valóban ott van a jó meleg víz, oda be lehet ülni, de az ember nem ülhet benne mindig. Oda szívesen látjuk a vendégeinket is, de az épületeinket magával ezzel a meleg vízzel nem tudjuk fűteni, hiszen ez bő 50 fokosan jön fel a földből, mire az elmegy az épületekig, akármilyen hőszigetelésben is, hőcserélőkön átmegy, az már... Nem éri meg azt a nagy beruházást? Annyira nem éri meg, és nincs annyi. Vannak olyan területek, ahol tudjuk használni, de nem mindenhol. Illetve a gáz, ami még feljön a meleg vízzel, ugye ezt le kell választani, annak ilyen áttételes hasznosításai vannak. Ez a terület, amit szeretnénk sokkal jobban kihasználni. Tehát ilyen lehetőségeink még vannak, de ezek nagyon sok pénzbe kerülnek. Tehát eddig is megvoltak, az, hogy nem foglalkoztunk vele, annak az oka főleg az volt, gondolkodtunk rajta, de hogy gyakorlatra azt nem tudtuk lefordítani. Annak az oka főleg az volt, hogy az energiaárak viszonylag alacsonyak voltak ahhoz a költséghez képest, amiben ez ilyen beruházás kerül. Önerőből ezt nem tudtuk megcsinálni. Most sajnos elértük azt, hogy az energiaárak annyira felmentek, hogy most már muszáj vele foglalkozni. Tehát most folyamatban vannak olyan átgondolások, tervezések, kalkulációk, hogy ezeket az energetikában felhasználható dolgokat milyen módon és hogy tudjuk megcsinálni, mennyi pénz lesz, és hogy honnan tudunk rá pénzt keríteni. A fürdőben önerőből most téliesített faházakat építenek, hogy nyújtsák a szezont, hiszen akkor lehet munkaerőt megtartani, egyenletesebbé tenni az életet Berekfürdőben. Azt láttuk mindig is, hogy a szálláshely a fürdő területén az nagyon jó kiadható. Kemping, fürdőhöz tartozó szálláshelyek nagyon jó kiadhatók. Régi törekvésünk az, hogy ne csak nyáron legyen vendégünk, hanem nyújtani a szezont, hiszen akkor lehet munkaerőt megtartani, akkor lehet egyenletesebbé tenni az életet Berekfürdőn. És most olyan faházakat csinálunk, amik téliesítettek, télen is használhatóak. Ezekre viszonylag jól sikerült, úgy reméljük legalábbis, hogy jó terveket és jó kivitelezőt is kaptunk. Egy részét a kivitelezésnek önerőből csináljuk, magát a faházakat, azokat erdélyekkel beszéltük meg, hiszen az is fontos, hogy ezek a külhoni kapcsolatok ezek erősek legyenek. Tehát ennek több oka is van, de az ajánlat is nagyon jó volt. A belső részeket, meg a hozzátartozó alapozás, földmunka, egyebek, azokat pedig önerőből csináljuk. Egyelőre 5 tudunk ilyet megcsinálni, terben van még 5, aztán majd meglátjuk a folytatását. Ezeknél viszont, amiről az előbb beszéltünk, a hőfelhasználás az akut, a melegvizes kutakból lesz. Reménység szerint ez segít az üzemeltetésben. És itt télen is tudunk vendégeket fogadni ezekbe a faházakba. Szeretnénk a szezont nyújtani, törekszünk a szezon nyújtásra. Így régebben elindult az, hogy az őszt azt tudtuk nyújtani, egészen az adventi időszakkal bezárólag, advent előtt egy picivel szokott lenni a remélem már nagyon sokak által ismert és szeretett tepertő és pörc fesztiválunk. Aztán kicsit később kezdtünk gondolkodni a tavaszi szezon előrehozásán, ahhoz pedig egy pár évvel ezelőtt az úgynevezett édesfesztivált indítottuk el. Hát, ahogy a nevében is benne van, főleg süteményekről, édességekről szól, a Ferdinánd az nagyon híres, és szinte csak, ez nekem furcsa, hogy szinte csak ezen a környéken ismerik, távolabb alig. Ez nagyon jó érzés egyébként, és ez is egy nagy csalogató. Ami érdekessége annak, hogy édesfesztivál, hogy süteményekben, ilyesmiben gondolkodik az ember, meg különböző esetleg teákban, vagy más ilyen dolgokban, a birkapörkölt nem maradhat el. Tehát az hozzátartozik az édesfesztiválhoz. Tehát nem, ha valaki el tud jönni, nagy szeretettel látjuk,
akkor ne csak azt gondolja, hogy sok cukrosat meg kell lenni, és az most egészségtelen. Tehát van más étel is, és az édességeknél pedig mindig megjelennek, és egyre több olyan fajta édesség, ami nem cukorral van tele tömve, tele nyomva, hanem másfajta, más jellegű, nem csak finom, hanem egészséges is. Beregfürdőbe addig is lehet jönni, hiszen egész évben nyitva a fürdő. A nyári programok is alakulnak, szerdánként szabadtéri mozi lesz, szombatonként pedig utcabál. Ami biztos, hogy lesz, mert azok kisebb költségűek, és nagyon szerették is, hogy viszonylag sűrűn lesz, általában szerdánként volt, és valószínűleg most is így lesz, hogy nyitott területen mozi, tehát ilyen szabadtéri mozi, régebbi filmek vetítése, ezeket szokták szeretni, illetve szombatonként pedig utcabál.